közönségdíjat pedig Göszörményi Gyula Kis-Titi című könyve nyerte, és Szupromainek szeretném átadni Göszörményi Gyula feleségének. Nagyon hálásak vagyunk azért a Móra kiadónak is, hogy gondozzák az örökségét Gyulának, Noéminek is, ugye, hogy lehetővé teszi azt, hogy még olvashassunk tőle újabb és újabb könyveket, amik a fiókban maradtak, úgyhogy nagyon nagy szeretettel adom át és gratulálok. És akkor ez most egy kicsit ugye visszatekintő beszélgetés, és lesz Göszörményi Gyulára, nem csak a Kis-Titiről fogunk beszélgetni, ugye főleg most itt a gyermek- és ifjúsági irodalmi könyvekkel kapcsolatban. Ő 1964-ben született Miskolcon, többen vagyunk, akik Miskolcról érkeztünk, egy Miskolcról érkeztünk, úgyhogy ez nagyon nagy öröm nekünk még emellett is, hogy neki adhatjuk a díjat, és 2022-ben hunyt el. Ugye sci-fi íróként kezdte, aztán a Kucó című nagyon nehéz olvasmány, nagyon nehéz könyv jelent meg tőle, ami ugye saját életét dolgozza fel. Én olvastam azt is, és egy kemény, de felkavaró, de nagyon-nagyon mély olvasmány. És az országos ismereteket pedig Gergő hozta el az író számára. Gergő Virága, Gergő és az álomfogók, ami tulajdonképpen a fővárosi fiúterre küldi a táltosok világába, és ugye hozzá kapcsolódik Zsófi, meg még az univerzumhoz több könyv is kapcsolódik, tehát ez egy egész talán 20 kötetes, ha jól számoltam? 11, akkor jó, 11. Tehát ugye az is elég sok, mert kitelik az 20-nak és oldalszámra. És én szerintem egy pár gondolatot azért Gergő is megérdemelne, mégpedig azért is, hogy a Körte Muzsika díjat kapott, gyermekkönyve díjat kapott, és akkor olyan kérdéseim lennének Gergőhöz, hogy meg ennek kapcsán alapítottatok egy ilyen levelező akadémiát is gyerekeknek, tehát hogy ugye erről esetleg pár szót tudnál szólni, illetve az is érdekelne még ennek kapcsán, hogy mit szólt Gyula a díjakhoz, tehát hogy mennyire vette komolyan őket, mennyire örültek, melyik volt a kedvenc díja, ha volt ilyen, meg magáról Gergőről is persze. Először a díjra válaszolok, hogy ez egy aránylag könnyen megválaszolható kérdés. Természetesen a József Attila díj, amit ugye szintén a Gergő kapcsán kapott meg, mert azáltal érezte azt, hogy a szakma végül is befogadta. És ezt utólag tudtuk meg, hogy a jelölőszervezetek szavazásakor egyöntetű igennel választották őt a József Attila díjasok közé, úgyhogy ő erre nagyon-nagyon büszke volt, erre a díjra. A Gergő kapcsán, szerintem aki olvasta a Gergőket, azt szerintem tudja is, hogy elég kalandos úton keveredett Gergő ebbe a világba. Eredetileg nem is Gergőnek hívták, de ezekről most nem akarok beszélni. Az Álomfogó univerzum, most már így nevezzük, azért 11 kötet azért eléggé, tényleg egy hatalmas világ. Az Álomfogó univerzum kapcsán jött létre annak idején, 2003-ban az Álomfogó távpipályos képző. Ez egy ismeretterjesztő, levelezős verseny volt gyerekeknek, és annyira jól sikerült, hogy van egy szűk csoport, egy 20 fős csapat, akikkel a mai napig tartom a kapcsolatot, tehát tudunk róluk, mintha gyerekeink lennének. Mondhatom azt, hogy most már álomfogós unokáink vannak tulajdonképpen, tehát ők egy nagyon-nagyon különleges csapat volt, és a maradék most is az, nagyon különleges emberek, és nagyon jó érzés, hogy megmaradtak ők nekünk. Tehát tényleg mint egy igazi család
És azért is mondom, hogy mai napig is tartom velük a kapcsolatot, mert éppen most készül az Álomfogó univerzumhoz az álomfogó szerepjáték, és egy álomfogó társasjáték is készül, és ebben mind a kettőben az régi álomfogós gyerekeinkre számíthatunk, ők a fejlesztő és teszt csapat is egyben. Ez nagyon jó hallani, hogy tényleg ennyi idővel még utána, és újra, nyilván ők már akkor a saját gyerekeink kezébe is adják ezért a ugye unokák, és meg hát újra kezdik mások is. De ez a szerepjáték, ez tényleg kíváncsian várom. Aztán jött ugye a Rémálom sorozat, ez a 9-8-7-6-5-4-3-2-1, ami már inkább nagyon jobban ifjúsági, tehát ez a démonos történet. És még a Loser Rádió Budapestnek a köteteit. Loser Rádió volt tényleg, abból én az utolsó részt azt nem olvastam, úgyhogy nem tudom, hogy ez le van-e kerekítve, de hogy abban volt, és abban nem volt fönn. Igen, ez egy kicsit tőlem most ilyen agresszív kérdés az, hogy kiderül, hogy nem olvastam az utolsó részt, de akkor le lett kerekítve. Amikor az első részt olvastam, bennem az volt, hogy jaj, de jó, hogy egy napló regényt is írhatott volna, de hogy ő csavart rajta egyet, és hogy ez a rádiózás, ez ugye meg volt benne az, hogy valaki meg is hallja azt a történetet, tehát amit Marcella elmond, tehát hogy nem egy napló, ami ott akkor marad a könyvben, hanem hogy interaktívabb lesz, tehát hogy van rá válasz. De ehhez az kellett, hogy a Gyuszinak etalon legyen a padlás. Tehát, anélkül ez nem lett volna, hogy a rádión keresztül működjön ez a történet. Tehát ez kell. Jó, és még ugye az Ambrózi báró esetei, hát én azt ifjúság, nem feltétlenül csak ifjúsági, de hát azért ifjúsági is. Tehát nekem például a kamaszlányaim olvasták már, úgyhogy szeretem a 70 éves apukából van. Jó, tehát akkor ez egy ilyen kortális, 13 éves kortális, mindenki kezébe lehet adni, tehát nem tudom, hogy nem kimondottan ifjúsági, csak van, amikor úgy sorolják be. Ugye krimi, romantikus krimi történet. Én azt gondolom, hogy vannak benne olyan jelenetek, ami azért elég véresek. Igen. Tehát, hogy azért nem biztos, hogy adnám egy 9-10-12 éves gyerek kezébe. De én nagyon örülök, és a Gyuszi is nagyon boldog volt attól, hogy nagyon-nagyon sokan, és tényleg széles korosztály szereti az Ambrózit, és a mai napig új és új olvasókat talál, úgyhogy én azért hoztam ide megemlíteni ugye mégis az ifjúságban, mert hogy pont emiatt, hogy már olvassák fiatalok is, mert ugye volt olyan besorolás, ami oda tette már ebben, ugye én sem értek teljesen egyet. Talán azért a szereplők, tehát a lányszereplők viszonylag fiatalok benne, és ami tényleg jó, hogy a fiatalok is olvassák, vagy fiatal felnőttek, akik lehet, hogy történelmet egyébként így messziről elkerülték volna, de ennek kapcsán az, hogy mégis úgy elkezdenek más szemmel nézni, akár Budapestre. Én is volt, hogy utaztam Budapesten, és itt volt a Chicago, vagy jaj, az Óbuda, az milyen lehetett, olyan voltak talán ilyen tematikus síták is régebben, nem tudom, hogy mostanában vannak-e, vagy lesznek-e majd tervben, és ez fantasztikus, hogy megelevenedik előttünk a múlt. Mert ugye eredeti forrásokat is használ, eredeti neveket, újságcikkeket, és ezzel élővé tudja tenni a történelmünket, amit lehet, hogy egy tanóra, egy középiskolás tanóra az ugye teljesen elkedvetlenít, és akkor utána meg mégis újra kicsit kíváncsiak arra, hogy mégis milyen a történelmünk, mert átélik. Így van. A könyv ugye ez a sorozat egyik legnagyobb rajongója, Sali Noémi. Aki Budapest történészként azt mondta, hogy talán egyetlen egy helyen van egy picike hiba, de az annyira aprócska, hogy igazából ő nem is kötne ebből tele. Úgyhogy erre a Gyuszi rettentő büszke volt, hogy a Noémi is azt mondta, hogy igen, megállja a helyét, mind történelmileg, mind helyismeretben. És milyen fantasztikus, mekkora óriási háttérmunka és kutatás. Iszonyú munka, ez azért nem egy emberes történet, ez a kutatás. Tehát ott azért mind a ketten benne voltunk és kerestük. És most te mit keresel, akkor én a másikat keresem.
figyelj, az ott nem lesz az úgy jó, inkább erre menjünk. Tehát, hogy ez azért maga a kutatás az egy csapatmunka volt inkább. De hogy ez sok szál mind összeér és elsőből is elrendeződik, tehát ez már maga szerintem. Az a gyuszi zsenialitása. Az biztos, hogy ezt nem mindenki tudja. Az abszolút az ő zsenialitás. És akkor van, hogy ugye kötetekkel később derül fény valamire, aminek már az elején is tudhattuk volna, odafigyelünk, de nem tudhattuk volna. Tehát ez zseniális, ez a folyamatosan újraolvasható, mert mindig találunk benne valami újdonságot. És akkor visszatérve még most már szigorúan a gyermekkönyvekhez, tehát nekem a Lopotnyik az nagyon vette magát a szívembe, ugye a viharvert macska, aki ugye Pukkancs utcának a bérházában előkerül, és ott tulajdonképpen mindenféle csodát tesz, és valahogy a lakókból úgy szépen lassan formál egy kis közösséget. Esetleg az ő karakteréről mondanál-e valamit, bármely kis titire rátérünk nem sokára, de hogy szót érdemel Lopotnyik is, hogy őt mondjuk mennyire szerette. Nagyon szerette a Lopotnyikot, nem is tudom, hogy honnan jött neki, mert hogy nekünk kutyáink voltak mindig, és soha nem volt macskánk, és a Gyuszi sem volt macskás. És egyszer csak bekúszott így az életébe a Lopotnyik, és pont erről beszélgettünk az előbb Andreával, hogy a Szönyi Gergővel meg annyira egymásra találtak a Lopotnyik karakterben, illetve a borító is annyira jól sikerült. Igen, és valóban igazad van, és ezt már a Cerkabellánál is beszéltük, hogy a belső rajzok viszont nem. Tehát nem mindegy. Nem mindegyik olyan, hogy elképzelhető. És nem tudott volna a könyvmódosítást kérni? Nem látta előre a rajzokat? Igazából szerintem az utolsó részeket, nem Száfordnak, hanem így van, szerintem azt a Gyuszi már úgy írta együtt a Gergellyel. Igen. Tehát ők már párba dolgoztak akkor, hogy az első macska, Lopotnyik történet, igen, az felkérésre született, hogy kért tőle egy karácsonyi történetet, és akkor jött az első volt egy karácsonyi mese, és még másik kettő, és aztán akkor tényleg nagyon szerették az olvasók, ez volt a visszajelzés, és akkor jó, akkor legyen egy egész kötetnyi Lopotnyik. De akkor ők már úgy együtt voltak szerintem így. Igen, mert akkor szerintem már akkor nem tudom időben most pontosan mikor jelent meg a Lopotnyik először, de akkor szerintem már Gergővel együtt dolgoztunk a Lúzereken. És akkor lehet, hogy ez egy párhuzam. Kérte meg egy hogy ezt már én sem tudom már. Én sem emlékszem már pontosan, hogy meg hát neked meg ugye az antológiában meg ott mindig más. Hát mindig más volt az első. Igen, és aztán mindegyik antológia meg 4 illusztrátorral működött. Ez így változott, hogy a Lopotnyik. És akkor igen, utána jeleztétek, hogy akkor legyen már egy egész kötete, és akkor így. Nekem ott nagyon tetszik egyébként ugye a Boszorkány néni, hogy azért csak kifutatja arra, hogy nem biztos, hogy rossz az, akit félelmetesnek tartunk, vagy annak gondolok, hogy de ugyanilyen karakter van a Lúzerben is, az Olgiban vagy ez. Tehát, hogy ott is van egy negatív, aki valójában egy igen, de hogy ez annyira fontos, hogy azért ezek így megjelenjenek, hogy tényleg ez a ne ítélj elsőre. Igen. És akkor így igen, és akkor térjünk kis Titire, ugye a homoksütipékünk és nagy csoportos óvodásunk, amelyik a díjat nyerte. Itt egyébként minden kis Titi történet bele tudott kerülni a kötetbe, vagy volt olyan, ami annyira töredékes volt, hogy már nem lehetett beletenni? Egy történet nem került bele, mert ez megjelent a Manónál az Ölelős könyvben. És ugyan odaadták volna a Kingáék, csak szerintem a Zsolt, mert akkor még nem te voltál, ugye a főszerkesztő, a Pacskocki Zsolt, ő mondta, hogy rövidebb is a többinél ez a történet, hogy engedjük el, hogy elég lesz ez így. Nem illik annyira bele most. Ő beleillett volna hosszra, tehát egy kicsit így úgy lógott volna ki, hogy egy sokkal rövidebb történet, de abszolút kis Titi, tehát hogy illeszkedett volna, csak úgy látta a Zsolt jónak, hogy ez így elég.
Volt-e valaki, aki inspirálta a Kis-Titi alakját? Szerintem mindig is élt a Gyuszi fejében egy ilyen kisgyerek, vagy éppen talán ő maga, ő saját gyermekkori énje, akit szívesen vett elő. Ugye ő vallotta, és mindig is vallotta, hogy ő annak 9 éves kisgyereknek ír, aki ő annak idején volt. De ezekről a mesékről azért tudni kell, hogy ez is egyfajta felkérésre készült a Kis-Titi karakter és a mesék zöme. Talán 2010-ben jött egy felkérés, hogy legyen a Szünetel Dórának egy új lemeze. Akkor már a Dórinak szerintem egy pár éve nem jelent meg semmije, és akkor a örök barát és minden rugót megmozgató Miller Péter Sziámi mondta azt, hogy akkor csináljunk valamit a Dórinak, és vonjuk bele a Gyuszit is. És akkor készültek ezek a mesék, illetve a Péter írt hozzájuk verseket, amiket aztán a Feres Andi zenésített meg, és akkor egy olyan lemez készült, ahol a Dóri énekelte a dalokat, és az édesanyja, Hámor Ildikó pedig felolvasta a meséket. És megjelent ez a lemez, és aztán eltűnt a süllyesztőbe. És senki nem hallotta sem a verseket, sem a dalokat, sem pedig a meséket. És amikor szerintem pont a Logotnyik kapcsán jártam meg a kiadóban, akkor kérdezte a Zsolt, hogy van-e más esetleg még a fiókban, és akkor mondtam, hogy hát itt vannak ezek a mesék igazából, 10 éve nem történik velük semmi, és mondta, hogy küldjem át, ott helyben a laptopról át is küldtem, és ő beleolvasott az első, és mondta, hogy kell. És akkor így kerültek tulajdonképpen a Mórához a Kis-Titi történetek. Miért Takács Viktória lett az illusztrátor, és hogy meg vagy elégedve a Kis-Titivel? Abszolút ugye ez egy tavalyi döntés volt, hogy Gyuszit már abszolút nem is tudtuk volna megkérdezni. Én elégedett vagyok annyira. De ugye azt mondtam, hogy azok a figurák, akik, hát ez a matrica-szerű, határozott kontúros gyerekvilág, ez pont a célkorosztálynak való, tehát ezek az óvodások és homoksüti mesterek világa. Úgyhogy ki vagyunk békülve vele, és örülünk neki, hogy ilyen könnyen értelmezhető. Hát most ez mutatnom közben Kis-Titi ott van, de itt van a Hupli-Hahó kopoggató a kis körbe. Például ugye ő is egy ilyen tényleg könnyen megjegyezhető, megszerethető figura. De egy kicsit Logotnyiknak a világából szökött át ide. Hát úgy gondolom, én legalábbis a neve alapján, nem? Tehát, hogy ugyanaz az a névalkotás, ami a Logotnyikból jön, és ennek mindig nagyon örültem, hogy a Gyulának ilyen fantasztikus nevei vannak. Nem tudom, hogy mennyire te neved, vagy a Gyuláé, de hogy... Hasonló nevek egyébként vannak a Monyákosban is, hogyha... Igen, tehát maga a Monyákos. Tehát, hogy igazából ez a... Ugye a Gyuszi fejében az egész mesevilág egy darab világ. Itt teljesen átjárható világ. A Hupli-Hahó kopoggató, mint karakter, neki vannak saját különálló történetei is egyébként. Kettő például szintén a Manó könyveknél megjelent Piroson, Bóc doktoros mesekönyvben jelent meg, például a Nyújtó mese is pont a Gyuszi és a Hupli-Hahó kopoggató az egyik fő szereplője az ott megjelent történeteknek. Tehát, hogy a Gyuszinál igazából nem okozott gondot, hogy az egyik karaktere megjelenik a másik világában. De az teljesen jó, mert így lesz koherens az egész világ, igen. Ez egyébként a Toplics Academy neve is. Mi gondolnánk azt, hogy hát ezt az óvodások így hogy értenek ki egy ilyen nevet, hogy Hupli-Hahó kopoggató, de ezek annyira élnek, beszélnek, lehet, hogy nyelvtörős, de az óvodások egyrészt nem olvassák fel, hanem nekik olvassák fel, másrészt viszont annyira főbemászók lehetnek, annyira viccesek, hogy ez tényleg nagyon illik a korosztályhoz, hogy ezeken úgy el lehet magába, a Toplics Academy-re így el lehet kacagni akár hosszú percekig is, hogy honnan van ilyen nevek. Tehát az edőmért azt
tudjuk honnan van. Legalábbis én sejteni vélem, hogy a legkisebb ukifülesben, mikor a telefont használják és felhívják a tudakozót, és a tudakozó bemondja a legkisebb, most ma Edomér napja. És ez ennyire, legalábbis nekem ez egy ikonikus, hogy az Edomér honnan van még a legkisebb ukifülesből. Egy kis részletet akkor ebből is felolvasnék, hogyha lehet. Történt egyszer, hogy kis Titi nagycsoportos óvodás és homoksütipék játszótéri füvön futva hasra esett. Kicsit sem fájt neki az esés, viszont nagyon meglepődött, mivel épp egy aprócska manóval találta szemben magát. Jaj, de pici vagy, mondta kis Titi. Jaj, de óriás vagy, nyappantotta a manó, aki épp a fűben hasaló fiú orra hegyéig ért. Ám ahogy ezt kimondta, már nem is törődött tovább kis Titivel, csak folytatta a tétova toporgást és szomorú siránkozást, amivel már korábban is el volt foglalva. Nem találom, nincs sehol, nyöszörögte, miközben hol az egyik, hol a másik fűcsomó alá lesett. Kiáltotta Manóra kis Titi, akit igencsak bántott, hogy bár életében először lát ilyen aprócska szerzetet, mégsem hajlandó vele foglalkozni. Hát igen, óvodás problémák, nem velünk foglalkoznak. Talán illendő volna egymásnak bemutatkoznunk, nem gondolod? Kis Titi vagyok, nagycsoportos, óvodás és homoksütipé. Hát te ki vagy? A Manó anélkül, hogy félbehagyta volna a keresgélést, hányavetén válaszolt. Az én nevem Hupli Hahó Kopotgatyó, piros sapkás játszótéri őrmanó vagyok, jelenleg sityaktalanul. Szóval ez a baj, elvesztetted a piros sityakodat? Elcsüccsent le hirtelen Kopotgatyó, segítenél megkeresni? Te onnan a magasból ezzel a két hatalmas szemeddel biztos messzebbre látsz, mint én. Ugyan már, csak nem képzeled, hogy egy vacak piros sityakra pocsékolom a játékidőmet, húzta fel az orrát kis Titi. Vacak, nyösszentett háborogva a Manó. Nekem az a sityak a világon mindennél fontosabb, hisz általa vagyok piros sapkás körmanó. Na és aztán, rántott vállalni kis Titi dacsosan. A te sityakod nekem akkor is csak apró vacakság. Jól van, te rideg szívű óvodás, morrantotta Hupli Hahó Kopotgatyó. Akkor hát tudd meg te is, milyen az, ha elveszíted a legfontosabb apróságokat. És akkor innen jön a mese, hogy minden eltűnik, senki nem talál semmit, és akkor a végén kis Titi, óvodásunk magába száll. Bocsáss meg nekem, kedves Hupli Hahó, szólalt meg végre kis Titi. Értem már, milyen önző és buta voltam, mikor nagy bánatodban kinevettelek. Ha akarod, segítek megkeresni a piros sityakodat, aminél számodra semmi nincs fontosabb. Igazán megtennéd, fintorgott picinke őrmanó, már keresem is. És mivel megtalálja, így a végén, ugye minden más elveszett dolog is a helyére kerül, és a többi mesében is ugye olyan élethelyzetek vannak, ami az óvodásokat foglalkoztathatják, amikor a gondmanó, a bánat a vállamra ül, és olyan gondjaim vannak, hogy én picike vagyok, és nem érem fel a szekrényt, nem tudom elhozni mamának a szemüveget, meg apának túl nagyok a lábai, és túl gyorsan megy, és akkor ezt hogy oldja fel a nagymama, vagy a sötétben való félelem megjelenik például, vagy az erőszakos szemetelő óvodás, hogyan lehet beilleszkedni egy másik óvodából érkező gyereknek, és egyebek, tehát mind-mind egy olyan probléma, vagy egy olyan történet, amivel tényleg az ovisak találkoznak. Nekem a sárkányak az, ami kilóg belőle, tehát az, amit úgy nem biztos, hogy csak úgy felolvasnék így egymás után, akár a saját, nekem is van óvodás gyermekem is, tehát az óvodás gyermekemnek is. Mondanál róla te pár szót, hogy miért gondolhatom én azt, hogy nem feltétlenül olvastam fel, meg hogy nem volt esetleg kérdés, hogy bekerüljön-e csak így a kötetbe. Hát egyébként meg egy fontos, szerintem egy fontos. Nekem is kilóg, de nagyon fontos a téma, és nagyon-nagyon sok családban aktuális, azt gondolom. Tehát, és nem csak abban a családban, ahol ez a probléma felmerül, amiben az is nagyon, hanem az, hogy fölismerjük, hogy az a gyerek, aki napi szinten otthon, bántalmazó családban él, hogy ő hogyan viselkedik onnan kikerülve, és hogyan tudunk rajta segíteni. Tehát, hogy már az óvodás korosztálynak is meg kell mutatni, hogy nem biztos, hogy az az óvodástársad, aki elhúzódik, aki
aki nem akar veled játszani, az azért barátságtalan veled, mert nem szeret téged, hanem mert lehet, hogy olyan problémái vannak, amiket otthonról hoz, amivel ő maga nem tud megküzdeni. Tehát, hogy egy picit egy nyitottságra is ráneveljük meg hogy felnyissuk a szemüket arra, hogy igen, másnak is van családja, azok a családok esetleg másképp működnek, mint a saját családunk. Tehát a Gyuszinak ez nagyon-nagyon fontos volt, ugye az ő családi háttere sem volt teljesen ideális. Ő is megtapasztalta azt, hogy milyen, amikor az édesapja veri az elsárkányosodik, és akkor finomak voltunk. Tehát, és ő fontosnak tartotta azt, hogy erre fölhívja a figyelmet. Tehát az meg nagyon jó, hogy végül is nincs kimondva, hogy konkrétan mi történik, csak annyi, hogy apa elsárkányosodik. Tehát, hogy meghagyja a gyereknek bármilyen kicsi, hogy a saját fantáziája szerint, hogy a saját élettudása, tapasztalata szerint értelmezze, fordítsa le ezt, hogyha akarja. Ha meg nem, akkor még az is elképzelhető, hogy tényleg sárkánnyá változik, mert hogy miért nem, meg hogyha mesevilága vagyunk. Tehát, hogy ez, én azért nem félteném a gyerekeket ettől, éppen amiatt, mert hogy nem konkrétan egy örjöngő alkoholista férfiről szól a történet, hanem egy elsárkányosodó apáról, ami mégiscsak a mesevilág. És hogy az mennyire fontos, hogy ez a kislány szemszögéből mutatja, és hogy tényleg itt ez egy gyerektörténet, egy gyerek problémák vannak, és hát ez is egy gyerek problémája. És az ugye, hogy akkor a sárkány írtó szolgálat, most rendőrruhás vagy nem rendőrruhás, akkor nagyon-nagyon szépen és nagyon szép képekkel oldja meg, tehát tényleg ez azt gondol, vagy azt lát vele mindenki, amennyi szinten érintett. Ez valószínűleg működik. Igen, azért kicsit kívül a többiből, de lehet, igen, tehát hogy ez abszolút el tudom fogadni, hogy lehet, hogy nem tudsz felnőttek. Igen, meg hogy itt megjelenik a felnőtt világ is, bele rondít, vagy hogy mondjam, tehát hogy erőteljesebb a felnőtt világ, míg a többi történetben segítők a felnőttek, főleg a nagymama. Hát itt meg nem, mert azért nagyon jó, hogy a sárkányírtók itt is megjelennek, tehát hogy bízunk a felnőttekben, hogy ezt már megoldják. Végül is a tündérboszorkány nagymama kezd el intézkedni, miután beteszi a műfog sorát, hogy akkor a sárkányírtókkal történjen valami, tehát hogy ez a biztonságos, egyébként ez a biztonságos szerető közeg, ez ugye végig megjelenik a könyvben. Olyan kérdésem van még, hogy mit várhatunk még esetleg, ami a hagyatékból megjelenik. Már beszéltünk előtt, hogy nem tudod elmondani még pontosan, de hogy van esetleg valami olyan, amit így mondjuk közeljövőben talán. Bármi, nem feltétlenül gyermekkönyv, csak ha szabad róla, tehát nyilván, ha nem szabad, akkor nem. Csak persze. Tehát, hogy a Nyugat-kiadónál 26-tól újra jelennek a Gergők, tehát az egész sorozat szépen sorban. 26-tól kezdjük a Gergő és az államfogókkal, majd még fog olvasni, szerkeszteni, frissíteni a szöveget, tehát új megjelenést is kap, tehát szépen sorban kezdjük az egész államfogó univerzumot újra piacra. És akkor újra bekerülhet megint ugye a köztudatba is, mert hogy frissebb kiadása lesz, és akkor ugye újabb gyerekek ismerhetik meg ezáltal, hogy egy újra könyv újra kiadásra az mindig vonzza azt is, hogy újra a köztudatba kerül majd. Ez nagyon jó. Hát azóta felnőttek, ugye, hogy mondtad, már unokáik vannak, igen, tehát meg gyerekeik vannak az akkori olvasóknak. Úgyhogy ezt meg nem szeretnénk hagyni, hogy kikopjon a magyar gyerekirodalomból, és hogy ez mindig ott legyen a kínálatban. Van-e valakinek kérdése? Keménykötéssel is illusztrálva? Nem lesz illusztrálva, egészen biztos nem, mert vagy hát ez egy kiadói koncepció, pont most itt egyeztetünk, hogy egy kicsit ezzel így komolyítanánk a tartalmat, tehát nem akarjuk a gyerekvilág fele tolni, hanem a Móra kiadónak a fantasy irodalom is szlogennel alatt megjelenő könyvsorozatába, vagy könyvcsalád tagjaként fog majd megjelenni. Kartonált füles borítója lesz, tehát egy kicsit komolyabb megjelenést kapok. Egyéb kérdés esetleg valami? Hát, hogy nincs, akkor én nagyon szépen köszönöm a beszélgetést.
nagyon köszönöm, hogy eljött. Köszönöm.